Hello, sziasztok! Üdv a Fafaragó műhelyben. Mostani rövid videóban csak egy tanácsot adok kezdő faragóknak, hogyan tudjátok fejleszteni a faragási képességeiteket. Nagyon egyszerűen, tényleg a legegyszerűbben, ahogy csak lehet, hogy az érdekel, tartsatok velem. Nos, a legegyszerűbb módja annak, hogy a faragási technikáitokat képességeiteket javítsátok, fejlesztétek, gyakoroljátok, főleg kezdőknek. A legegyszerűbb módja, fogtok néhány régi főzőkanalat, fakanalat, amik otthon kallódnak, és újra faragjátok őket. Ez a legegyszerűbb módja, legkönnyebben kivitelezhető, és ez egy nagyon jó gyakorlási lehetőség, hiszen a már meglévő kanalakat viszonylag könnyebb újra faragni, mint újakban belekezdeni. Ez az egyik. A másik, ami egy nagyon jó gyakorlási dolog ezekben a kanalakban, a vonalvezetés. Ezek már meglévő, elkészült kanalak, úgyhogy tulajdonképpen csak a már meglévő faragásokat kell újra készíteni, ami tulajdonképpen egy könnyebb része a faragásnak, hiszen tényleg már csak a meglévő vonalak mentén kell újra faragni az egészet. És ezt a vágást pont nem tudom kamera előtt bemutatni. Oké. Szóval ez az újrafaragás, ez egy viszonylag könnyebb része a faragásnak. Ugyanakkor elég sok sikerélmény van benne, hiszen kicsi az esély annak, hogy bármit is elrontasz. Ha el is rontod, az se probléma, hiszen egy olcsó, régi, egyszerű kanalat dolgozol, ami nem egy nagy tragédia, hogyha véletlen elrontod. A másik nagy előnye ezeknek a kanalaknak, az újrafaragásának, mivel ezek konyhában voltak használva, több mint valószínű, ezek már nagyon megszívták magukat nedvességgel, úgyhogy viszonylag könnyű lesz őket újrafaragni, még akkor is, hogyha az ember azt hiszi, hogy szárazak a fa mélységében. Elég sok a nedvesség. Ezek a kanalak már itt vannak kint a műhelyben egy-két-három napja, és még mindig, amikor belevágok, érzem, hogy mennyire puhák ezek a fák, mennyire puha a fa faragáskor, pont azért, mert még mindig nedvesség van bennük, és ezért marha könnyű őket faragni, semmi nehézség sincsen bennük. Úgyhogy ez az a fajta faragás, amit tudok ajánlani kezdő faragóknak. Szedjétek elő a régi főzőkanalakat, itt-ott el vannak kallódva, álljatok neki, faragjátok őket újra. Adjatok nekik egy pár nap, jó pár nap száradási időt, hiszen ezek tényleg nagyon megvannak szívva, megszívják magukat nedvességgel, utána olajozzátok őket újra, aztán pedig lehet őket visszavinni a konyhába, és lehet használni őket megint.